milyen jó lenne, ha az általunk készített képek még inkább szöveghűek lennének, és a részletgazdagságot is fel tudnánk turbozni a képgenerálás során. Ezt hivatott megoldani egy új finomhangolt klippel szövegkódoló modell, aminek ez a célja, és teljesen ingyenesen elérhető a számunkra. Sziasztok, Pintér Zsolt, az NPR Pintér csatornától, és szeretném nektek bemutatni Zero Int One által megosztott új finomhangolt klippel modellt, amit már bele is építettem a Rampodos template-be, amit tudtok használni, hogyha Flux One-nal szeretnétek képet generálni. Most már megtalálható a Flux One Dev Config by MP3 Pintyő template-ben. Oda is írtam, hogy ez már az 1.1-es verzió, itt látjátok mindig, hogyha valami változás belekerült. Hogy mi is a Rampod, mi is a Flux, arról természetesen az NPR Pintyő YouTube csatornán találtok több információt. A Rampod az egy felhőalapú GPU szolgáltatás, vagy ilyen virtuális gép szolgáltatás, ahol hiper-szuper gépeket tudtok bérelni fillérekért, és erre készítettem nektek templétet, amivel a jelenlegi legjobb nyílt forráskodú modellt tudjátok használni, a Fluxot, mivel nagyon nagy a gépigénye, és ebbe a templétbe beleépítettem ezt az új klippel modellt, amit ott egyből ki is tudtok próbálni, és tudtok használni. Illetve még elérhető a Fluxos LoRa tanítás is, ennek is a templétjét megtaláljátok itt a Rampodon, itt ez a Dev LoRa Training AI Toolkit NPR Pintyő, ezzel tudtok képet generálni, de most térjünk is vissza azért, amiért itt vagyunk. Minden link, amit megemlítek, természetesen benne lesz a videó leírásában. A Zero Int One által bejelentett új finomhangolt klippel szövegkódoló modell, ezt elérhető a Hugging Face-en, a Flux One mesterséges intelligenciával működő képgeneráló modell teljesítmények növelésére lett amúgy tervezve, a finomhangolt kódoló jobb szövegrendelést, részletpontoságot mutat, mint az eredeti OpenAI féle klippel modell, viszont kompatibilis marad több keretrendszerrel, beleértve a Stable Diffusion 1.5-öt, SDX-et, SD3-at és a Fluxot is. A folyamatról, a képzés folyamatáról megosztott részleteket is, természetesen Zero Int One a T2i Coco Sprite adathalmazt és a klip finomhangoló kódot használta, amit be is linkelt, tehát el tudjuk érni, meg tudjuk nézni, hogy ezt hogyan oldotta meg. A Redditen készített róla egy bejegyzést, ahol részletekben menően tárgyalja a kommentekben, hogy miért is ajánlja ennek a modellnek használatát, és milyen képességei vannak. Itt derült ki az, hogy nem csak a szöveghűséget, részletgazdagságot javítja, hanem valakinél a kamera irányaira is figyel például ezentúl sokkal jobban, a közelképre például nagy látószögre, ez megtanult jobban térben látni, mint eddig. Ez annak köszönhető, hogy ez a Coco Sprite adathalmaz nagyon sok olyan képleírást tartalmaz, aminek köszönhetően sikerült ezt a modellnek meglépnie. A klip modell mi is, hogyha így esetleg nem jött volna ez szembe veletek, a képalkotásban arra szolgál, hogy a szöveges leírásokat, vagy promptokat más néven összekapcsolja a vizuális tartalommal, vagyis a képekkel. Tehát a modell megtanulja, hogy hogyan értsen meg és párosítson szövegeket képekkel úgy, hogy a felhasználó által megadott szöveghez a lehető legjobban illeszkedő képet generálja. Tehát ez a klip modellnek a lényege. A Hugging Face-en itt, hogyha megnyitjátok ezt a weboldalt, akkor rá kell kattintani a Files and Version fülre, és itt lehet letölteni rengeteg fájl van, amit letölthetnétek. Ezért érdemes, hogy inkább a Model Cardról letölteni itt a Download feliratra kattintva, mert ez pontosan arra a fájlra fog mutatni, amire szükségünk van. Itt ez a felső kettő az ajánlott, ahol ez a kis kezecske van, a GMP modell az már nem, mert az már egy régebbi, úgyhogy ezt a textet és a smooth modellt érdemes használni. Mind a kettőnek megvan a maga előnye, a text modell az inkább jobb a szövegekhez, míg a smooth modell
az úgy így általánosságban véve jobb, de olyan hely mondjuk, hogy nem feltétlenül használunk szöveget. Bár valamikor nekem a Smooth modell az jobb kimenetet adott, akkor is, amikor szöveget használtam. Itt láthatjátok a jobb oldalon a Smooth modellt, a bal oldalon pedig a sima OpenAI féle Clippel modellt, illetve itt a textes modell, ezeket össze tudjátok itt hasonlítani. Nekem a textes modellnél nem mindig volt jó a kimenet, a Smooth modellnél sokkal-sokkal jobb kimeneteket kaptam. Itt semmi plusz lorázás nem volt, semmi trükközés, egyszerűen beírtam a promptot, hogy mit kérek, és előállította ezeket a filmplakátokat, mint látjátok, félelmetesen jó feliratokkal, tényleg nagyon-nagyon jól néznek ki, és a promptot is nagyon jól megértette. Ugye itt a szöveghűségnél például érdemes megjegyezni, hogy a prompt, amit itt kértem, az tartalmaz egy olyat, hogy egy Wilson nevű röplabda szórakozottan néz rá, és itt a sima modellnél, itt a Wilson, ez nem nagyon néz szórakozottan, ebből inkább egy ilyen nagy mikrofon lett, itt is a kezében tartja, itt viszont két képből, itt ez nem annyira sikerült, ennél tökéletesen megoldotta ezt a kérdést, tehát jobban megértette a promptot. Alapban a Flux modell már hihetetlenül jó minőségű képeket ad ki a számunkra, amint szöveg található, de ezzel még jobban fel tudjátok turbózni. A használata nagyon-nagyon egyszerű, egyszerűen azt a Clippel modellt, amit jelenleg használtok, át kell cserélni erre. Itt mutatom is a workflow-t. Ugye, amit megosztottam veletek Rampodon template-et a Flux-féle képgeneráláshoz, abban már én feltöltöttem nektek ezt a clip modellt, tehát amikor a bemutató videó szerint, ahol elmagyarázom, hogy hogyan kell használni ezt a template-et a Rampodon, letöltitek hozzá a workflow-t, és azt beteszitek a Config.ui felületére, akkor itt ki is tudjátok választani a Dual Clip Loadernél, a kettes klipnél, a clip L helyett azt a fájlt, amit letöltöttetek, ott választjátok ki, amelyiket szeretnétek, és itt ugye kiválaszthatjátok akár a text modellt, akár a best modellt, ami ugye a smooth, tehát ti fogjátok kiválasztani itt, hogy melyiket szeretnétek, de természetesen az eredetit is benne hagytam, hogy azt is tudjátok használni. A workflow-nak egyáltalán nem változik meg a további része, tehát ugyanúgy beírjátok a pozitív promptot, kiválasztjátok a képméretet, esetleg batch size-ot adtok, hogy hány képet generáljon egyszer a gép, mivel itt egy elég jó szuperszámítógépet használtok, 48 gigányi videókártya memóriával, ezért bőven belefér az, hogy több képet, batch size-ot növelni, és akkor sokkal gyorsabb is lesz a generálás. Arra érdemes odafigyelni, amit itt írt az egyik kommentelőnek, hogy is mondja a nevét? Igen, Zero int van, hogy a ClipL modell az maximum 77 token bemenetet képes kezelni, de a hatékonyságánál leginkább 20 token környékén működik jól. Tehát addig terjed leginkább a figyelme 20 tokenig. Ugye a clipben sok szó esetében egy token egy szót jelent, és így körülbelül 15-25 szóra tud nagyon pontosan figyelni. Tehát ha például egy bonyolult jelentet írsz le a természetben, és a prompt közepén megemlítesz egy madarat, és a clippel az következetesen nem tudja generálni a madarat, akkor tudod, hogy túlterhelted a figyelmét, és az LLM-ekben ezt a tűaszének az abban tesznek nevezik, tehát figyelj oda, hogy akkor próbáld a fontosabb dolgokat előre írni a promptban, vagy rövidíteni a prompt hosszán. Tehát a Fluxnál látjuk, hogy nagyon jól megérti a promptot, viszont azért itt is vannak limitek, viszont van majd egy másik clip modell, ami a nagyon-nagyon hosszú token számot is megérti, a nagyon hosszú promptokat, azt is majd reményem szerint bemutatom nektek. Tehát ugye nincsen más dolgotok, mint amikor a Rampodot használjátok, hogy ezt a Flux One Dev Config UI template-et választjátok ki, én ebbe beleépítettem,
de ha saját gépen generáltok, akkor oda is le tudjátok tölteni. Itt a Hugging Face-en a download gombra rákattintva ezt a clip modellt, és be tudjátok rakni a saját workflow-tokba, hogy használhassátok. Ennyi lett volna tulajdonképpen a mai videó. Írjátok meg tesztbe, hogy nektek is ennyit javított-e a szöveghűségen vagy a részletgazdagságon, mint ahogy itt a tesztekben látszik, vagy én is, ahogy tesztelgettem. Nem minden esetben, de azért nagyon sokszor előfordult itt a generált képeknél, hogy jóval jobb minőségű képet kaptam, pontosabb volt a szöveg, jobban megértette a promptot, mint az eddigi klippel, modellel. Hogyha szeretnétek bővebben kifejteni ezt, akkor akár megtetitek YouTube kommentbe, vagy van az Emperem Pintja YouTube csatornának egy Discord szervere, oda is nyugodtan feljöhettek, ott megoszthattok képet, hangot, szöveget, videót, tehát amit generáltatok, azt is nyugodtan megoszthatjátok, egy nagyon jó közösség várja azt, hogy megbeszélje azt, hogy mégis hogyan sikerült ezzel az új klippel, modellel elérni a jobb minőségű képeknek az elkészítését. Hogyha szeretnél, akkor iratkozz fel a csatornára, illetve tudod támogatni is a munkámat. Itt köszönöm nagyon azoknak, akik már most is támogatják, mind Patreonon, mint a YouTube-on keresztül, a köszönöm gombbal, vagy akár csatlakozhattok is a csatornához. Még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!